Igencsak mozgalmasra sikeredett a Veszprém megyei vadászkamara, a Bakonyerdő ZRT és a Verga ZRT által közösen 2019. novemberében szervezett háromnapos rendezvény. Az utánkereső VAV vizsgát megelőző napon Vadászkürt Szó hívta egybe a térség hivatásos vadászait, vérebeseit a Hubert Laki emlékhelynél, ahol többek között sor került a Hubert Laki kereszt kitüntetések ünnepélyes átadására is. 50 éves munkásságáért Maróti Béla is ebben az elismerésben részesült. Gyermekkora óta solymászik, nemzetközileg elismert vadászkutyavezető, munkabíró, kiképző és tenyésztő. A Magyar Egyetemes Ebbtenyésztés életműdíjasa. Nimród érmes és a Magyar Természeti Vadászati Örökségért érdemkereszt viselője. 35 éven át végzi a fiatal vadászok vizsgára való felkészítését, fél évszázadon át hivatásos vadász különböző beosztásokban. Mikor hozták létre a hivatásos vadászok emlékhelyét, és milyen céllal? 2014-ben gondoltuk ezt a erdőgazdaságokkal közösen, hogy már ideje lenne igazán egy olyan jellegű emlékhelyet kialakítani, ami a szakmát is úgymond előtérbe helyez, és a szakmával összefüggő hivatásos vadászoknak állítani emlékhelyet, vagy egy olyan jellegű találkozó helyet, ahol évente legalább egyszer a hivatásos vadászokkal együtt lehetne a megyében találkozni, megosztani egymás gondjait, problémáit. És ki kaphat Hubert Laki keresztet? Egy életmű díjnak tartjuk mi a Hubert Laki keresztet. Olyan hivatásos vadászoknak adjuk és javasoljuk minden éven alapítók, akik életpályájuk során a vadgazdálkodásért igazán kimagasló tevékenységet végeztek, vagy a vadgazdálkodással összefüggően is végeztek tevékenységet. Mármint például a mai megemlékezésen az egyik kollega kimondottan a kinológiai munkája kapcsán vívta ki magának az elismerést, és hát a hivatásos vadászok között ma már ez egy nagyon nagy rangot és elismerést jelent a Hubert Laki kereszt kitüntetés. Pontosan mi a feladata egy hivatásos vadásznak? Hát ahhoz, hogy egy hivatásos vadász feladatát úgy nagyon jól le lehessen mondani, talán egy egész műsoridő kellene, de talán a vadgazdálkodással kapcsolatos tevékenység ellátása, a vad védelme, a vad életterének megvédése, annak esetleges fejlesztése, gondolok itt dagonyák, itatóhelyek, etetőhelyek kialakítása, az állomány minőségi és mennyiségi összetételének folyamatos javítása, az éves vadgazdálkodási tervekhez igazodó állományoknak a becslése, azzal összefüggős állományszabályozás. Egy nagyon-nagyon sokrétű szakmai feladatot ölel föl a hivatásos vadászok kérdés. Hogy látja, elnök úr, hogy milyen a megbecsülése a hivatásos vadászoknak? Én úgy gondolom, hogy ebben mindenkinek, nekünk, de még nagyon sok embernek, még talán a törvényalkotóknak is rengeteg feladata van, és nagyon sokat kell ebben a kérdésben még fejlődnünk, hogy igazából helyére tudjuk tenni. Az erkölcsi oldalon próbálunk mi kamarai vadgazdálkodók oldaláról tenni, hiszen ezért született ez az emlékhely, ezért van ez az egész mai napi rendezvény is, hogy ezzel kifejezzük azt a gesztust, azt az erkölcsi elismerést, amit mi szánunk a hivatásos vadászainknak, ha már anyagiakban nem is nagyon tudjuk. Ez egy nagyon-nagyon elhivatott szakma, ez csak vakon, önzetlenül, szívből lehet csinálni. Nagyon köszönöm. Én is köszönöm. Áldott legyen a szép vadászmesterség, a varázslatos, felemelő, szívet, lelket gyönyörködtető, megújító, Istentől kapott tevékenység. Legyen áldott és szolgáljon vigasztalásul a megfáradt embernek ebben a rohanó, agyon civilizált, irgalmatlan világban, egészen az idők végezetéig, tehát mindörökké. Milyen régen kerültek ezek a gondolatok papírra, és milyen örökérvényűek. Dicsértessék a Bakony, üdv a vadásznak, és tisztelet a vadnak. Köszönöm szépen!
Mivel foglalkozik a kinológia? Kinológia a kutyákkal foglalkozik, és a mi esetünkben ez a vadászkutyákra koncentrálódik. Minden, ami a vadászkutyákat érinti. Ez a tenyésztéstől a versenyig, vizsgákig, de leginkább a használhatóság. Az a fontos a mi szempontunk, hogy a vadászkutyák azok a vadászati munkában használhatóak legyenek. Miről szól az utánkereső VAV vizsga? A VAV vizsga az, hogy a vadászati alkalmasági vizsga a vadászkutyák részére előtt, ez a mozaik szó lett belőle, és így mindenki most már VAV-ként emlegeti. Az utánkereső pedig a sebzett vad utánkeresése, nagy vad vadászatánál, a véletlen sebzéseknél, hiszen azért mindenki emberből van, és a vadász is beleizgul egy lövésbe a vadászat hevében, előfordulnak sebzések, de hogy ez a vad ne szenvedjen, ne menjen kárba a trófea, ne veszzen el a hús, ezért aztán kutyát hívunk segítségül, aki ezt megkeresi, és a vad nyomán, a sebzett vad nyomát követve előbb-utóbb utoléri. Ugye mi emberek erre nem vagyunk képesek, viszont a kutyáink képessége a szaglás révén, ő tudni fogja azt, hogy elfutott 50 szarvas abba az irányba, de egy, amelyik beteg, az elment erre jobbra, és én azt fogom követni, mert a sebzett vadnak más a szaganyaga. A szerencsénk az, hogy a kutyák a csülökmirigyen keresztül a talaj közelébe kerülő szagokat tudják követni, és ő pontosan fogja tudni, hogy a beteg, ami minket érdekel, az arra megy és megy utána, mi pedig követhetjük, és így utolérhetjük a vadat, és megváltjuk a szenvedésétől. És hogy zajlik ez a VAV-vizsga? A bírók mit pontoznak? A VAV-vizsga alapvetően mesterséges körülmények között zajlik általában, tehát mesterséges csapákat fektetünk le, ami azt jelenti, hogy most már újabban csapafektető cipőt használunk, belefogunk két szarvaslábat, és azzal megyünk az erdőn, próbáljuk imitálni a sebzett vadnak a nyomát. Ami azt jelenti, hogy nem egy egyenes mentén megyünk, hanem különböző töréseket, sebágyakat imitálunk egy ilyen mesterséges csapában, meg egy rálövés helyét, meg aztán a végén a megtalált vadat is, oda teszünk egy zsigerelt vadat, ami jelzi a kutyának, hogy itt a vége. És azt nézik ezek a bírók, hogy a kutya egyrészt milyen sebességgel dolgozik, nyilván itt az idő az egy kulcsfontosságú, hogy a vad minél kevesebbet szenvedjen, mennyire tartja pontosan a csapát, mennyire követi azt a mesterséges vonalat, amit mi egyébként lefektettünk, és közben megtalálja azokat a helyeket, amit mi sebálynak nevezünk, ahol a beteg vad elfekszik, kicsit megpihen, majd újra fölkel és menekülni fog. Ebben a sebágyakban lehetnek olyan jelek, vér, szőr, ami segítsége van az embernek, hogy milyen sebzése van a vadnak, mennyit kell még menni, mi van még előttünk. Tehát itt a munka pontossága és a munkának a sebessége az, ami alapvetően döntő, és természetesen a végén meg kell találni a vadat. Van jelentősége az ebbtenyésztésben? A VAV-vizsgán? Óriási jelentősége van. A VAV-vizsga az csak egy típusú vizsga, több más típus is van. A VAV-nak az a különlegesség, hogy a magyar jogszabályok szerint a VAV-vizsga az a minimum belépő, amivel vadászaton a kutyát használhatjuk. De a tenyésztésben természetesen, hiszen amikor tenyésztünk, akkor a munkára alkalmas egyedeket igyekezünk szaporítani, főleg ugye mi vadászok. Tehát az, hogy milyen minőségű vizsgái vannak, milyen küllemi eredményei vannak, az később aztán majd a tenyészpár válogatásán egy nagyon fontos tényező lesz. De a VAV az inkább a gyakorlatnak szól. Nagyon köszönöm az ismereteket. Nagyon szívesen ülök, hogy beszélgettünk. A rendezvénysorozat az 5. Veszprém megyei vadászkamarai trófea szemlével folytatódott a Huszárok előpusztai vadászház mellett. 1217 gímszarvas trófea került bemutatásra és bírálatra. A korábbi 18-as évhez képest 18 10 kg fölötti bika után idén már 26 bikáról számoltunk be, 18 aranyérmeshez képest 24 aranyérmesről, és idén egy újabb megyei rekord is terítére került a Bakonyerdő ZLT pápai erdészetétől 13,73 kg-mal, úgyhogy én ezt szintén szeretnék gratulálni nyilván az elejtőknek is. Alig várom, hogy körbesétálsunk majd a trófeák között, és megtekinthessük ezt a terített asztalt. Köszönöm szépen a bőséges kínálatot, és mindenkinek a mai napra is tartalmas jó beszélgetést kívánok. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Már évek óta él ez a trófea szemle. Hogy látja, hogy az évek során hogyan változtak a trófeák száma? És kik hozzák ide a trófeákat? 5 éve kezdődött ez a trófea szemle egy megyei mustra gyakorlatilag, ahol a megyei vadgazdálkodók tudják bemutatni a még náluk maradt trófeákat. Évente változó számban hozzák el erre a rendezvényre ezeket, hiszen a szeptemberben, októberben elejtett szarvasbikák, dámszarvasbikák agancsai van, hogy eddigre elejtőjükhöz, külföldön élő vadászokhoz kerülnek.
de évről évre azt látjuk, hogy bővül a darabszám minőségében, érdeklődés tekintetében azért előrelépés van minden évben. A kiállított trófeák között láttunk hullajtott agancsokat is. A hullajtott agancs birtoklása az, hogy a vadgazdálkodónak rendelkezésére áll, kézbe foghatja, meg tudja nézni a paramétereit, akár meg tudja mérni ezeket. Mind olyan támpontot adnak neki, amivel a következő évi elejtésről tud dönteni. Az állomány szempontjából fontosnak tartja még annak bentartását, vagy kiemeli onnan, elejtésre kerül. Hogyha valaki sétál az erdőbe, kalandozik és talál egy ilyen hullajtott agancsot, akkor mi a teendője? A jogszabály egyértelműen rendelkezik róla a vadászati törvényben, ahol előírja azt, hogy ez a vadászatra jogosult tulajdona, ezért neki kell beszolgáltatni. Arra kérünk mindenkit, minden természetjárót, hogy ebben az esetben, ha véletlenül talál egy ilyen elhullajtott agancsot, akkor a vadászatra jogosultnak, erdésznek, vadásznak próbálja meg eljuttatni, hiszen ahogy az előbb is mondtam, nagyon sok és hasznos információ birtokába kerül ezáltal a vadásztársadalom. Hogy történik a természetnek ez a csodája? Mert sokan azt gondolják, hogy évekig növeszti, fejleszti az agancsát egy-egy szarvas. Ez egy nagyon bonyolult, minden évben újra kezdődő folyamat, és a megfelelő időben az úgynevezett csontfaló sejtekkel elhullajtják ezeket az agancsokat. A lehullajtott agancs nyomán gyakorlatilag egy pár napot követően elindul az új szövetnek a fejlődése, és röpke pár hónap alatt képes akár a gímszarvas 14-15, de akár 16 kilós agancsot is fejleszteni, aminek a teljes elkészüléséhez olyan foszfor, kálcium és egyéb ásványi elem mozgósítása van szükség, ami gyakran a csontjaiból veszi igénybe azt a mennyiséget. Majd az agancs elkészültét követően egy visszaáramlási folyamat alakul ki. A kész trófeát pedig nem csak mi tartjuk fontosnak, hiszen ők ezt azért készítik, azért viselik, hogy ezzel előnyt élvezzenek a szaporodásban, a gényeiket tovább tudják örökíteni, tehát minden éven ők arra törekednek, hogy a hozzájuk mérten legnagyobb, legerősebb trófeát elő tudják állítani. A tartalmas nap záró eseményeként Fuchs Antal fővadász emléktábláját avatták fel. Azon apropóból állunk ma itt, egy emléktábla avatására összegyűlve, hogy felidézzük annak az embernek, annak az egykori fővadásznak az emlékét, akinek emblematikus munkássága előtt a holnapi napon rendezendő utánkereső vizsgával is tiszteletünket kívánjuk kifejezni. Idősebb Fuchs Antalról van szó, aki a hátunk mögött álló épületben élt és végezte szolgálatát 50 éven keresztül. Ide, Huszárok előpusztára 1920-ban került idősebb Fuchs Antal, immár fővadászi pozícióban. És ez a ház, ami előtt állunk, lett 48 éven keresztül szolgálati helye és egyben otthona is. Visszaemlékezései szerint az 1920-as évek végétől kezdve Eszterházy Tamás gróf bátorítására és biztatására kezdett el foglalkozni a hannoveri vérebbel, annak tenyésztésével és kiképzésével. Kiállításokon, tenyészszemléken, hazai és nemzetközi vérebversenyeken mutatta be kutyáit. E szakmai munkának kétségkívül a csúcspontja a vadászberkekben sokat emlegetett 1936-ban Devecserben megrendezett második nemzetközi vérebverseny, melyre pontosan 83 éve ugyancsak novemberben került sor. A második világháborút követő új rendszer is igényt tartott a nagy tudású, de már idősödő szakemberre, aki továbbra is az ismert vadász területeket gondozta és a vadászatokat szervezte. Tudását, tapasztalatát átadta legifjabb gyermekeinek is, és ifjú Fuchs Antalnak, aki vérebb vezetőként is méltó utóda lett híres édesapjának. Végezetül álljon itt egy idézet gróf Széchenyi Zsigmond Ünnepnapok című könyvéből. Fuchs Antalt most nem fővadászi,
még csak nem is vérebb tenyésztői minőségében szeretném bemutatni, hanem úgy, mint a szép emlékű disznóhajtások főrendezőjét, mindent tudó hadvezérét, művészi karmesterét. Az ugodi vadászatok különleges sikere csak is Fuchs Antal hosszú tapasztalatának, tökéletes vadismeretének, különösségképpen pedig szőrszálhasogató alapossággal kidolgozott, szigorú stratégiával betartott hadműveleteinek eredménye. Mert az ugodi disznóhajtás nem csak kiváló vadásza, példaszerű hadászat is volt. Zugjon felette az erdő, dicsértessék a Bakony! A Bakonyerdő ZRT hogy őrizte meg idősebb Fuchs Antal emlékét? Mit tettek azért, hogy ennyit is tudunk róla, hogy ma emlékművet avattak? Mi általában szeretünk alapos munkát végezni, és tartjuk magunkat ahhoz a mondáshoz, hogy múltunk a jelenünk, jelenünk a jövőnk. Tehát igyekszünk felkutatni működési területünkön azokat a nevezetes embereket, akik valami maradandót alkottak. Megtudtuk azt, hogy a Bakonyerdő ZRT Deveseri erdészetének sárosfői területén, ahol idősebb Fuchs Antal született, melyik volt a szülőháza, azt felújítottuk, és jelenleg alkotóházként üzemel. Itt például festőtáborokat szoktunk rendezni, vagy egynapos erdei iskolai programokat tartunk. Huszárok előpusztán kialakítottunk egy Széchenyi emlékszobát, ahol Széchenyi örökségében számos alkalommal megjelenik Fuchs Antal emléke, és ezeket az emlékeket tartalmazó kiadványokat, részleteket, fényképeket, fényképrészleteket próbáltuk elhelyezni. És hát a mai napon annak az épületnek a falára, ahol 50 évig élt, sikerült egy emléktáblát elhelyezni. Én úgy gondolom, hogy lépésről lépésre próbáljuk egyre inkább kiteljesíteni azt az örökséget, amit ránk hagyott. Ő a vérebezésnek az ikonja. Hogyan látja a vérebezés jövőjét? Én úgy gondolom, hogy a Bakonyerdő ZRT mindig is nagy gondot fordított arra, hogy utánkereső kutyáik legyenek a hivatásos vadászainknak. Ezt a Bakonyerdő mind anyagilag, mind erkölcsileg is támogatja, tehát biztosítjuk a lehetőséget arra, hogy valaki kutyát vásároljon, kutyát tartson. És hát én azt gondolom, hogy a legnagyobb próba azért mégis az, amikor egy-egy terelő vadászat után, vagy akár a szarvasbőgésben egy értékes állatot meg kell találni, akkor szükség van ezekre a hivatásos vadászokra és az ő jól felkészített ebjükre. Nagyon köszönöm a beszélgetést. Köszönöm én is. Ön idősebb Fuchs Antal rokonaként hogy élte meg, hogy a vadászok huszárok előpusztán egy emléktáblát avattak fel itt a mai napon? Milyen gondolatokat váltott önből ki? Nagyon meg vagyok hatódva, és nagyon boldog vagyok, mert egy olyan emberre emlékezünk, és olyan ember kap elismerést, aki tényleg nagyon megérdemelte. Egy nagyon becsületes, tisztességes magyar, igaz magyar ember volt. Nagyon megköszönjük ennek a társaságnak, hogy gondolnak rá, és egyáltalán, hogy még vannak emberek, akik így fölvállalják ezt a nagy feladatot, és ilyen szépen teljesítik, és nagyon-nagyon örülök, hogy itt lehetünk ilyen sokan. Nagyon-nagyon nagy tekintélye volt a nagyapának, és a nagyapának a külön szobáját mindenki nagyon tiszteletbe tartotta, és amikor a nagyanyák a konyhába megfőzte a finom ebédet, és a nagyapa benn egyedül ebédelt, és volt olyan, hogy a nagyanyának nem úgy sikerült az étel, ahogy szerette volna, és akkor mindig azt mondta nekem, én olyan 10-12 éves lehettem, mondjuk azt a nagyapának, hogy te főzted. És akkor bevitték a nagyapának a ebédet, és azt mondta, hogy ez a kislány milyen ügyes, hát ilyen finomat még soha nem ettem. Igen, konyhában folyt az élet nagy részt, és délben jött haza a nagyapa az erdőről, körülnézett, kutyák ettek már. Ennyi volt, és ment tovább a szobájába. Semmi más nem volt fontos, kutyák ettek már. Annyira fontosak. Igen, a vérebezés ikonja az, volt. Az, igen.
Hogy feltételezzük, hogy látná ő a mai vérebezés helyzetét? Ez nagyon nagy öröm, hogy ezt látom, hogy folytatják ezt, amit ő elkezdett, és biztos, hogy föntről vagy valahonnan látja, hogy úgy megy minden, ahogy ő szerette volna, és ezt nagyon köszönjük mindenkinek, és hogy a fiatalok ilyen sokan itt vannak, és fontos nekik, és meg is van az eredménye, mert amint hallottuk, hogy nagyon szép sikereket érnek el egész Európában. Igen, ez így van. A vadászatban a lövés csak egyetlen rövid pillanat, de vadásszá lenni, vadászként élni minden tekintetben egész embert kíván. Benne a hivatásos vadgazdálkodás hozzáértésével és szakmai fegyelmével, nagy vadász elődeink emlékének megőrzésével és tiszteletével, nem is beszélve a gyönyörű trófeákra való törekvésről. E Bakony erdő szervezte napban minden megjelent, ami csak egy vadászt vadásszá tehet. Nem csak a szó klasszikus, hanem szellemi, kulturális értelmében is.